seclum in favilla, teste David cum Sibilla. Az egész magyar irodalomtörténetnek ad egy szakrális távlatot, hogy éppen a teremtés történettel kezdődik. Az első magyar szövegemlékünk a hagyomány szerint Boldván keletkezett, és ebben a kis faluban élénken őrzik is az emlékét. A halotti beszéd és könyörgés anyakódexe egy úgynevezett szakramentárium, miséző pap számára készült szertartáskönyv, ami latin nyelven íródott. A latin szövegek közé ékelődve a temetési szertartások között szerepel első magyar szövegemlékünk, méghozzá beszéd a sír felett jelzés után következik. Ezt 1195 körül másolhatták a kódexbe. A halotti beszéd első 7 sorát nyomtatásban először Praj György jezsuita történész közölte 1770-ben, majd a következő évben Sajnovics János a teljes szöveget közreadta. 1813-ban a pozsonyi káptalan az addig náluk őrzött értékes kódexet az Országos Széchenyi Könyvtárnak adta. Valamivel később Toldy Ferenc irodalomtörténész nevezte el első ismertetőjéről Praj kódexnek. Látjátok feleim szümtükkel, mik vagyunk. És a pur es homó vagyunk. Mennyi milosztben terüntevé elevé miű isemüküt, Adamut, és adutta vola neki paradisumut házoá. És ment paradisumban való gyimilcsiktől, monda neki élnie. Helyon tilutoá őt, így fa gyimilcsétül, gye mondoá neki, méretnöm enájk. És a kinapun endül az gyimilcstől, halálnek halálával holsz. Hadlává holtát terüntevé Istentül, gye feledevé. Engede ürdünk intetőinek, és evék az tilvod gyimilcstül, és az gyimilcsben halálut evék. És az gyimilcsnek új keserű vula vize, hogy turkukat migé szokosztja vola. Nümheon mugánek, gye ment ő folyánek halálot evék. A szövegemlékek szemben a szórványemlékekkel már a teljes nyelvi rendszer tanulmányozására lehetőséget adnak. Az igék körében az idő nyelvi kifejező eszközei a mainál árnyaltabbak. Például előfordul a szövegben az eszik igének egy jövő idejű alakja, az emdül. Ki napon emdül, az gyimilcstül, ami azt jelenti, hogy amelyik napon eszel, azaz enni fogsz abból a gyümölcsből. Többféle múltidő is előfordul a szövegben, például a mondá és az evék, elbeszélő múltidejű igealakok, az oduttávalá, azaz adtavala pedig egy összetett szerkezetű régmúlt. A névutók raggáválása tovább zajlik, például már rakként jelenik meg a banben, paradicsumben, miloszben, bár még nem illeszkedik. Viszont még névutó állapotban van a későbbi babe előzménye, és vetevé őt, ez munkásvilágbelé, azaz vetette őt ebbe a munkásvilágba. A korszakban még nincsenek névelők, az gyümölcsben halálut evék, ez azt jelenti, hogy abban a gyümölcsben halált evett. Tehát itt az nem névelő, hanem mutató névmás, és a szövegelőzményre visszautaló szerepe van. A halotti beszéd, ahogy a neve is mutatja, tényleg egy beszéd, és retorikailag is elemezhető, hiszen van bevezetése, van tételmondata, és van benne tulajdonképpen egy bizonyítási rész is. Az egész beszéd ugye arra a tételmondatra épül, hogy is a púres homu vagymuk, vagyis bizony por és hamu vagyunk, és ennek az okairól, illetve előzményeiről szól magának a beszédnek a nagy része. És van benne egy olyan retorikai alakzat is, az azonosításnak az alakzata, amelyik bemutatja azt, hogy igazából ugye Ádámtól eljutottunk ugye a megváltás lehetőségéig, és velünk azonosítja Ádámnak a bűnét tulajdonképpen a beszélő, de az a jó, hogy kínál megoldást is a beszéd végén, hiszen Istennek a kegyelmébe, Máriának a kegyelmébe, a szentek kegyelmébe ajánlja a sír fölött álló embereket, és imádkozásra, könyörgésre szólít fel a halott lelkéért, és ezáltal saját magunkért is.